Sziasztok, Blan vagyok, és ez itt egy újabb csapda, amit készítettem. Nem csináltam meg fullosra, hogy ténylegesen úgy üzemeljen, mint egy csapda, mert akkor ez az egész így, amit ott felépítettem, tönkre ment volna. Majd elmondom, mivel lehet még felturbozni, de lássuk, hogy mi is történik. Ki akarsz menni az ajtón, rálépsz a pressure plate-re, mint egyébként közel is lehet helyezni, de ez most lényegtelen. És akkor itt mögötted bezárul ez az ajtó, viszont hogyha még egyszer rá akarsz lépni, hogy kinyílódjon, már nem nyílódik ki, és ezt még fel lehet turbozni, úgyhogy TNT-k itt fel is robbannak az egész kótoráj alatt. Most mondom, hogy hogyan működik. Nagyon egyszerű. Ez a redstone fölött van itt a pressure plate. Hogyha arra rálép valaki, akkor az egy jelet ad, ami eljön erre, ide a T-flip-flopba, onnan kivezet egy jel erre, ez nem késleltetés, hanem csak egy jelhosszabbítás, mert nem ér már végig. És itt meglátok, ezek a pisztonek itt kinyílnak, és így lezárul az ajtó. Viszont a T-flip-flop ugye úgy működik, hogy rálépsz a pressure plate-ra, átvált, és ha rálépsz még egyszer, akkor visszavált, és így kinyílna az ajtó, és ezt a hibát úgy sikerült elkerülni, hogy innen oldalra elvezettem egy jelet késleltetéssel, hogy még erre tovább jöjjön, de utána erre már a redstone eljön ide a pisztonig, a piszton kinyílik, kiüti ezt a redstone-t innen, és akkor, hogyha rálépsz a pressure plate-re, akkor már csak ezt a pisztont aktiválja, ez meg nem kap jelet. És akkor ide még könnyedén be lehet építeni így oldalra TNT-t is, hogy így berobbanjon az egész. Egyszer már megpróbáltam fölvenni, csak betelt a hely, de most megmutatom, hogy hogyan kell megépíteni, csak nem az egészet, hanem a fontosabb részét, tehát ezt is. Ez már egyszerű, nem nehéz megépíteni. Annyi, hogy itt lesz a pressure plate, vagyis hát nem kell kiásni, csak hogyha el akarjátok rejteni. Most erre csinálom a kivezetést, egy kicsit közelebb. Így. Itt ez az, ami leválik oldalra. És a pisztonnak ez lehet sticky, vagy sima piszton is akár, de itt fog elhelyezkedni, és innen jön tovább a jel a T-flip-flopba, amit én ide fogok most megépíteni, hogy legyen. Na. T-flip-flop megépítése, az nagyon egyszerű, meg több videóban is lehet látni, meg itt is meg lehet nézni. Nem fogom elmagyarázni külön, hogy hogyan kell, csak megépítem. És itt meg ki lehet vezetni a redstone-t. Lényegében ennyi lenne, és így innen lehet esetleg hozzá vezetni a TNT-t. Szóval rálépünk a pressure plate-re, aktiválódik, az jelet kap, és utána, még 10 másodperccel később, ez a piszton kinyílik, leüti innen a redstone-t, és utána már folyamatosan kapja a jelet, és ezt belevezetjük egy ajtóba, amit ott is lehetett látni, az ajtó csukva marad, és esetleg még akkor ugye a TNT-k is így felrobbannak. Hát ez a csapda lényegében ennyi lenne. Sziasztok!